A természet mindig új arcát mutatja az évszakok múlásával, és olykor mi magunk is ihletet gyűjthetünk ezekből a változásokból. Izgalmas kihívást jelent, hogyha időnként visszatérünk olyan helyekre, ahol már korábban is fotóztunk. Ezúttal újra felfedezem ezt a mezőt, ahol egyszer már volt egy őszi fotózásom. Akkor készítettem a kiállításom egyik érdekes darabját, ezt a csipkebokros, kisherceges képet. Szerettem az akkori színeket és fényeket, de most megmutatom, hogy mihez kezdhetünk egy kevésbé napsütéses napon. Sajnos ezúttal így nappali fénynél sincsenek igazán szép színeink, úgyhogy még nagyobb kihívás izgalmas fotótémát találni. Minden megváltozott, és ez a kis fa is lehullatta a leveleit. De a fehér kérge érdekesen néz ki, úgyhogy csinálok is egy képet. Közvetlenül a fa tövébe helyezem a kamerát, és az iPhone-ommal irányítom. Önkioldóra állítva az expozíció elindítása után még bőven marad rá időm, hogy zsebre tegyem a telefont. Még próbálkoztatnék ezen az üres réten, de egy jobb ötletem támadt. Odafent van egy elhagyatott vasúti símpár, ami jól mutatna a képeken. Szóval menjünk és nézzük is meg! Elég szokatlan, hogy semmilyen érdekes dolog ne legyen a környéken, amit lefotózhatnánk. De ha így alakul, azt tanácsolom, hogy keressünk bármilyen tereptárgyat, amit a képre komponálhatunk. Maguk a sínek is jól néznek ki, de egyből itt van ez a kilométerkő, ami még izgalmasabbá teszi a dolgot, mivel mélységet adhat a kisbolygó képünknek. Így nem csak egy hagyományos körcentrikus képet kapunk, hanem ezzel kicsit megtörjük ezt az ívet. Most nem rejtem el a telefont, hanem inkább olyan fotót készítek, aminek van egy kis háttértörténete. És ahhoz most ez pont jó kiegészítő lesz. Ki ez a srác? Hova megy? Kinek telefonál? Merülhet fel a kérdés. Ebből akár egy moziplakát is lehetne, úgyhogy retusálásnál kicsit filmesebbre csinálom majd meg. Ahogy látjátok, a háttérsztori és a megfelelő szögek mellett az utómunka is nagyon-nagyon fontos lehet. Különösen a következő technikámnál, amit Holy Planetnek neveztem el. Hogyha kíváncsiak vagytok erre a technikára, mindenképpen nézzétek meg a jobb felső sarokban lévő videómat is. A legfontosabb gyakorlati tanács a Holy Planethez, hogy körültekintően válasszátok meg a távolságot és az állvány magasságát. Ha hozzám hasonlóan nem csak tájképet szeretnétek, hanem néhány szereplő is kerülne a képre, minél lejjebb van a kamera, annál jobb. Vagy ha magasabbra kerül a kamera, az alanynak még messzebb kell mennie tőle. Szerintem ez a táv most épp elég lesz ahhoz, hogy ne vágjam le a lábaimat a képek összeillesztésénél. Ha kicsit közelebb mennék, féli, hogy felmerülne ez a probléma. Ahogy látjátok, ez így egy szép kis Holy Planet, amin kb. 5 méterre vagyok a kamerától. De ha közelebb megyek, egyből gondok adódnak a lábamnál. Végül lássunk egy újabb saját technikát, amelyben a hátam mögötti teret is kihasználom, nem csak egyszerűen előre tartom a kamerát. Egyébként az erről a technikáról szóló bemutató videómat szintén a jobb felső sarokban találjátok, de most nézzük is meg a terepen, a gyakorlatban. Először egy alacsonyabb szöget próbálok ki, majd ahogy magasabb beállítással is próbálkozom, különleges Inverted Planet képeket, azaz fordított kisbolygókat kapok. Az Inverted Planet képek többnyire alsó-felső nézetűek, ahol középen az eget, oldalt pedig a talajt láthatjuk. De most kombinálni fogom az előbbi technikával, úgyhogy kicsit megváltoznak majd a szögek. Ha a vállamon átdobva magam mögé tartom a kamerát, velem szemben lévő térrész kerül majd a kép közepére, míg a mögöttem lévő dolgok oldalra. Így módon olyan képeket kapok, mintha egy drón követne engem. De még keresek egy másik helyszínt arra, hogy kicsit tovább variáljam ezt az effektet, például a Flying Cam technikámmal ötvözve. A selfie bot végét belülről beakasztom a kabát egyik ujjába, így felszabadulnak a kezeim. Ahogy látjátok, van néhány technika, amit télen-nyáron kreatívan használhatunk. Hogyha tetszenek ezek az ötletek, nyomjatok egy lájkot, illetve további 360 fokos tartalmakért és oktató videókért iratkozzatok fel a csatornámra. Találkozunk legközelebb!